A meseautó után újabb, az 1920-as évek hangulatát idéző darabot mutatott be a Körúti Színház, ezúttal Sárospatakon. A Művelődés Háza legújabb színházi évadjának első darabja az a Katyi című végjáték volt, amelyet az eredeti magyar film 1942-es bemutatásakor legendás színészi gárda tett emlékezetessé, akárcsak most a színpadi változat kapcsán. A Körúti Színház színpadi átiratában ugyanis Tahitót László fergeteges alakításai már legendásak, és ehhez olyan kiváló színészek léptek még fel a darabban, mint Kautsky Armand, Fila Balázs, Gyebnár Cseka, akik szintén fantasztikus színészi játékukkal tették felejthetetlenné az estét. Az eredeti filmen Tolnai Klári által megformált Katyi alakját Placskó Emese játszotta. A történet ugye arról szól, hogy van egy fiatal lány, aki színésznő szeretne lenni, és elmegy a Színművészeti Egyetemre felvételizni, és ott az ország akkori vezető színészek kidobja a felvételiről, és akkor találnak egy idősödő színész talál egy csecsemőt a háza előtt, felad egy hirdetést, hogy ki a gyerek anyja, azt ő magához viszi, és a fiatal színésznő kiadja magát a gyerek parasztlány anyjának, és oda költözik, és pokollá teszi Almási művész úr életét, de persze a darab végére szerelem szövődik köztük, és boldogan élnek, amíg meg nem halnak, vagy amíg el nem válnak, de idáig már nem terjed a történet, mi a boldog pillanatban hagyjuk abba. Az előadás kiválasztásakor fontos szempont volt az, hogy az idei kínálatban a vígjáték is szerephez jusson. Tehát legtöbbször pontosan ezt az igényt halljuk megfogalmazni, hogy vidám legyen, könnyed legyen, szórakoztató legyen. Mi igyekszünk ezt az igényt is tiszteletben tartani, de azért természetesen szeretjük azt is, hogyha, ahogy szoktam mondani, a légzümögését is lehet hallani, és a közönség együtt gondolkodva, együtt várva feszültebb pillanatokat él át egy komolyabb hangvételű darabot is itt a Pataki Színházban. Sárospatakon legközelebb november 24-én láthat színdarabot a közönség többek között Molnár Piroska, Szacsvai László közreműködésével a Nagy Négyes című darabban.